2019-ben kötött a két szervezet, az egyetem és az önkormányzat egymással egy együttműködési megállapodást a turizmus, a kultúra területén, és ezt most a tudományos területeken is szeretnénk tovább erősíteni. Már korábban felvetődött annak az igénye, hogy a Tiszatónál, Tiszafüreden legyen egy olyan tudományos intézet Tiszafüredi központtal, amely a Tiszató hosszú távú fenntarthatóságát és jövőjét tudja biztosítani, illetve a működtetését tudományos alapokra helyezni. Úgyhogy itt ma ezzel kapcsolatban tárgyaltunk, és pozitív eredménnyel zárult. Én az Debreceni Egyetemben látom azt a tudást, azt a tudományos hátteret, amely a számunkra legfontosabb ökoszisztéma, a Tiszató fenntartható jövőjét tudja biztosítani. Közel is vagyunk, ugye 4 megye határán fekszünk, és Jásztai-Kunszolnok megyéhez tartozunk, de azért mégis a Debreceni Egyetem az a partner, amely számomra és a Tiszató számára is azt a segítséget nyújthatja, hogy itt a klímaváltozás, környezetvédelmi szempontok felé való megfelelőség, ez biztosítva legyen. Megállapodtuk, hogy miben működünk együtt, és akkor a területeket kijelöltük. Ezek nem titok egyik se, van benne változatlanul limnológiai ambíció, van benne klímakutatás, van benne mezőgazdaság, elsősorban ökobia, kertészeti termékek előállítása, gyógynövény, farmnak a létrehozása, de különböző szenzorok, hidrobiológiai berendezések, fejlesztése, működtetése, hasznosítása, ezek tartoznak ehhez a területhez, és mivel Tiszafüreden vagyunk, nyilván ennek gasztronómiai és turizmus vendéglátás ambíciói is vannak. Polgármester úr volt szíves felajánlani egy már funkcionáló építményt, arra helyezzük ki a Debreceni Egyetem tábláját, amelyen az együttműködés lényegében egy Tisza-tavi kutatóintézet felállítása lenne. Most első lépcsőben, de maga ez az intézet a felsorolt tematikus programokat magába foglalja, és a lehetőségeinkhez mérten jutunk előre egyikkel vagy másikkal. Az utóbbi hetekben történt bejelentések, ami történt Siófokon, Hajdúszoboszlón, történik most itt, és lesz még egy-kettő, az egy olyan építkezésnek a része, amikor egy tudáshálózatot építünk, ami kötődhetne csak a régióhoz is, de nem ahhoz kötődik, hanem témákhoz kötődik, és nyilván Siófok a Balaton mentén van, Tiszafüred a Tiszató mentén van, Hajdúszoboszló a gyógyvíz turizmusnak és a gyógyvíz tudásnak az egyik központja, és ezeken a területeken a Debreceni Egyetemnek komoly interdisziplináris tudás háttere van, és szeretnénk egy kicsit kilépni úgymond Debrecen falai közül, és az egyetem tudását hasznosítani regionálisan és témák mentén országosan is, akár határon túl is. Úgyhogy ennek az építkezésnek a részeként indul ez a program is, amit tulajdonképpen az alap részleteit ma beszéltük meg mindazon tudományterületekkel, akik itt érintettek lehetnek. És hát a következő fél évben, egy évben fogunk tovább lépni. Nem véletlen az, hogy így a modellváltás után 3 évvel kezdenek beérni olyan korábbi gondolatok, és átfordulni úgymond termőre, aminek azért nyilván néhány éven belül lesz meg a konkrét eredménye, de most már konkrét lépések történnek, hiszen az egyetem saját magával volt egy darabig elfoglalva, míg a modellváltás első évei történtek. Most ebben az utóbbi évben már ezzel a hálózatépítéssel is el vagyunk foglalva, hiszen a Debreceni Egyetem Magyarország egyik legjelentősebb egyetemeként és nemzetközi brandjeként nem teheti meg, hogy bezárkózik a saját tudástornyaiba, ezt terjeszteni kell, és feladatunk is a 3. missziós tevékenység keretében.